Gyakran, mikor elénk kerül egy doboz emlék, minden öröm és kíváncsiság ellenére csak a fejünket vakarjuk, mert hát nem igazán tudjuk, hogy mivel vagy kivel állunk szemben. Kicsit én is így voltam nagyapámmal, ezért kerestem egy közös pontot, amiből könnyebb volt kiindulni. Ez aztán segített elfogadtatni azt a hihetetlennek tűnő tényt, hogy bizony nagyapám is volt egy korgyerek. Mégpedig a legidősebb a 3 testvére közül. Azt is tudtam, hogy Kőszegen katonai iskolába járt. Na de hogy aztán mi lett vele? Hát ezt eddig nem tudtam. Aztán egyszer csak előkerült egy kis bádogdoboz. Mivel a Balatonon nőtt fel, a tó számára mindig is egy kedves hely volt, ahová, ha csak tehette, visszajárt. Hajthatatlanul vonzotta őt a vitorlázás és a windsurf. Gyakran vitte vizitúrákra anyámat és nagybátyámat. Az igazán nagy vágya pedig az volt, hogy egyszer majd egy saját készítésű hajóval száll vízre. Így hát munkához látott. A pontos anyagfajták és mennyiségek, valamint az építési kritériumok dokumentációján túl beszerzett egy részletes, nemzetközileg elfogadott tervrajzot, melyben az árbóc csúcsától a vitorlarögzítő csomókon át az utolsó csavarig minden fel volt tüntetve. Emellett gondosan archivált minden számlát, nyugtát, szállítólevelet és bizonylatot az építőanyagokról. Valójában nem is volt meglepő a precizitása, hiszen fizikát tanított az ELTÉn. Nekem sajnos mindig is nehézségeim voltak az ilyen tárgyakkal, de pár dologgal mindig le tudott nyűgözni. Például megtanította, hogy ha egy résztekercseléshez, amit leföldelünk, kapcsolunk egy kondenzátort és egy diódát, akkor megalkottuk a legegyszerűbb rádiókészüléket, melyhez még elem sem kell, hiszen a hullámok körülvesznek minket. Az évtizedek alatt sok embernek adta át tudását. Közülük szép számban lettek orvosok és tudósok. Elnézést kérek, hölgyeim és uraim, hogy a 3. szabad szemináriumon ilyen reáról állok ide. Szemüveget is kölcsön kaptam az előtt muzsikától. És azt is mondták, hogy nem tartott nadrág sem. Én már csak így ismerhettem meg, mint ahogyan mindenki más ismeri a nagyapját. Idősnek. Egy téli hajnalon ment el. Mindent leírt, elmondott vagy megcsinált, amit csak szeretett volna. Kivéve egy valamit. Hát, végül is megpróbálhatom.